az árát, az áruleírást, valamint ha megérkezett a címzethez ez az ajánlat, akkor egészen amíg a szerződéskötésre nem kerül sor, addig nem vonható vissza. Na most, ha az ajánlat elfogadást nyerne, az megtörténhet úgy, hogy egy kifejezett nyilatkozatot tesz az elfogadó, vagy akár ráutaló magatartással. Mivel hogy a tárgya ugye a szerződésnek, hogy valamilyen árut szolgáltat az eladó, fontos kitétel, hogy az áru abban a mennyiségben, minőségben, abban a formában, csomagolásban és tárolási körülmények közt legyen, amit a szerződésben meghatároztak a felek. Előfordul az is, hogy a szerződés ezeket a részletkérdéseket nem tartalmazza, vagy valamelyiket, például a mennyiséget vagy a minőséget, akkor vagy akár az ár is előfordulhat, hogy nem határozzák meg. Ilyen esetben szerződésszerűnek kell tekinteni a szerződést, és általános szabályok szerint azt az árut kell alkalmasnak elfogadni az adásvételre, amely a hasonló fajtájú árukat rendszerint használni szokták, amilyen mennyiség vagy minőségben, de lehet olyan vétel is, hogy az eladó egy mintát szolgáltat, vagy egy modellt, és úgy határozzák meg a szerződésben, hogy annak a mintának, modellnek kell, hogy megfeleljen a leszállított árunak. Előfordul olyan is, hogy egy vevő hibás árut vásárol, ami valamilyen fajta fogyatékossággal rendelkezik. Ez lehet konkrétan az áru fogyatékossága, de lehet csomagolási sérülés, tehát hogy nem tökéletes. Ebben az esetben a vevő nem hivatkozhat szabatossági jogkörében, és nem is tehet semmiféle kifogást ebbe a tárgyba, hisz alacsonyabb áron vásárolja meg ezeket a fogyatékos termékeket, így annak tudtában, ezek tudtában veszi meg, így semmiféle, hogy is mondjam, követelés nem támasztathat az eladóval szemben. Mik a vevőnek a kötelezettségei? Hát akkor, hogyha hozzá megérkezik az áru, akkor meg kell, hogy vizsgálja. Erre vannak határidők, egyrészt van egy szubjektív határidő, ami az átvételt követő legrövidebb időn belül áll fenn, van egy objektív 2 éves határidő, ami arra az esetre szól, hogy a akadályoztatás esetén egy végső határidőt jelöl meg ez a 2 év. A határidőn túl a vevő, ha nem vizsgálta meg az árut, akkor elveszíti tehát a hibás áruk esetére fennálló hivatkozási jogát, kivéve, hogyha ki tudja menteni magát. Tehát olyan észszerű indokokkal tud előállni, ami nem zárja ki a jogérvényesítését. És ez esetben felmerül a kártérítés vagy vételárcsökkentésnek az alkalmazása, mint a szerződésszegés jogkövetkezménye. A következő pont is úgymond kötelezettsége a vevőnek, hogy átvegye az árut. Tehát amikor beérkezik, a legrövidebb időn belül, egy észszerű határidőn belül átvegye, megvizsgálja, és amennyiben az átvétel megtörténik, akkor ezzel megvalósult
az árunak a megérkezése. A vevő viszont fontos, hogy előzetesen tájékoztatást kapjon a teljesítésnek a helyéről, hogy ne legyen ebből félreértés, hogy hol és mikor kell az árut neki átvenni. Ha ez megtörténik, megfizeti a vételárat. Ugye említettem, hogy a szerződésben a vételárat megszokták a felek határozni. Előfordul azonban, hogy konkrétan nem határozzák meg. Ilyen esetben általános szabályokra kell támaszkodni a feleknek, ami arról szól, hogy a szerződés kötés időpontjában az adott termék vonatkozásában hasonló körülmények közt leszállított árura vonatkozóan általánosan alkalmazott árat kell a feleknek vételárként egymás között megállapítani. Vannak olyan esetek, amikor a szerződés szegés merül föl. A szerződés szegésnek két fajtáját különböztethetjük meg. Van az alapvető szerződésszegés, ami nagyobb, jelentősebb súlyú szerződésszegésre utal. Ennek az a jogkövetkezménye, hogy a sérelmet szenvedett fél elállhat a szerződéstől, vagy kérheti az árunak a kicserélését. A másik formája a közönséges szerződésszegés, ez kisebb jelentőségű, tehát kisebb súlyú problémák esetén alkalmazható. Ennek az a jogkövetkezménye, hogy a károsult álleszállítást kérhet, vagy kijavítást indítványozhat. Abban az esetben viszont, hogyha nem szállítják le határidőre a vevő számára az árut, akkor az a kötelezettség terheli őt, hogy póthatáridőt tűzzön, és ennek ismételt eredménytelen elteltét követően van joga arra, hogy elálljon magától a szerződéstől. És ha ezek a jogkövetkezmények megvalósultak, tehát akár elállás, kicserélés, póthatáridő, álleszállítás, kijavítás, stb. Attól függ, hogy milyen esetről van szó. Ezt követően még jogosult a sérelmet szenvedett fél arra, hogy kártérítést követeljen. Mégpedig kérheti a másik féltől a szerződés szegés folytán nála beállott kár összegnek a megtérítését. Kérdezném önöktől, hogy van-e kérdésük, érthető, követhető-e? Jó, köszönöm. Benedek Kinga, van-e esetleg kérdésed? Nincsen. Jó, akkor tovább megyünk. Ugye két szerződésszegést különböztettünk meg, az alapvetőt és a közönségest. Az alapvető a súlyosabb, a közönséges a kisebb jelentőségű. Most nézzük, hogy az alapvető, tehát a nagyobb szerződés szegés vonatkozásában miről van szó. Egy súlyos szerződésszegésről, amikor is a másik fél olyan hátrányt okoz,
amely megfosztja attól, ami ő a szerződés folytán elvárhatott volna, és jogosult lett volna rá. Ugyanakkor mindig vannak ugye a jogba kivételek, ez esetben is nem áll be a súlyos szerződésszegés, ha a szerződésszegés sújtó fél bizonyítja azt, hogy nem látta előre a jogkövetkezményeket, és nem is láthatta előre, különben hát ugye megfelelő intézkedéseket tett volna. Tehát ezzel tudja kimenteni magát, viszont ez esetben neki kell tudni bizonyítani azt, hogy a kifogásai megalapozottak, és jogérvényesítés szempontjából lehetővé teszik a szerződésszegésnek a kivédését. A következő szlájd a szerződésszegés szabályozása tárgykörében a kártérítésről szól. Arra utal, hogy a kártérítés akkor igényelhető, ha a kár bekövetkezik. Ez az igény független attól, hogy van-e a szerződésszegésből eredő, akár kisebb vagy nagyobb súlyú igénye. Irreleváns az is, hogy az igényérvényesítés során kijavítást, árcsökkentést, kicserélést kér vagy eláll a szerződéstől, mert hogy a kártérítés minden esetben a károsultat megilleti. Ezek voltak a Bécsi Szerződés legfontosabb szabályai, és a hátralévő durván 40 percben pedig egy következő nemzetközi szerződésre térünk át, ez pedig az Egyesült Nemzetek Szövetségének, tehát az ENSZ alapokmánya lesz. A téma felvezetéseként levetítenék két rövid kisfilmet, ami az ENSZ megalakulásának a 70. és a 75. évfordulója alkalmából született, de nagyon jól bemutatja a legfontosabb alapvető tudnivalókat. Most kérném egy kis türelmüket, amíg hozzárendelem az internetet a Teamshez. Kérdésem, hogy látják-e? Igen. Köszönöm. Akkor indulna a kis rövid film, és ezt követően pedig lesz még egy. Kétségtelenül az egyik leghíresebb épület a világon, az ENSZ székháza New Yorkban. A szervezetnek 193 ország tagja, és az alapító okirat szerint az a feladata, hogy békésen oldja meg az országok közötti vitákat, őrizze a békét és a biztonságot, valamint igazságot szolgáltasson a nemzetek között. Ezt az alapító okiratot 1945. június 25-én fogadták el San Franciscóban Kína, az Egyesült Államok, Nagy-Britannia és az akkor még létező Szovjetunió képviselői. Az ülést Lord Halifax vezette. Elnökként az a megtisztelő kötelességem, hogy szavazásra bocsássam az Egyesült Nemzetek Chartáját.
A chartát elfogadták, másnap pedig aláírták az alapítók, de hatályossá csak azután vált, hogy az aláíró országok parlamentje is elfogadták. Ez a charta adja a felhatalmazást az ENSZ legfontosabb szervezeteinek. A közgyűlés a legfőbb képviseleti szerv és a politikai tanácskozás helye. A biztonsági tanács felelős a békéért és a nemzetközi biztonságért. Az ECOSOC koordinálja a gazdasági, szociális és környezetvédelmi feladatokat. A gyámsági tanács fő célja volt a gyámsági területek függetlenségének fokozatos biztosítása. A Hágai Nemzetközi Bíróság az államok közötti vitás kérdéseket rendezi. A szervezet napi munkáját pedig a titkárság irányítja, melynek vezetője a főtitkár. A charta rögzítette azt is, hogy a szuverén tagállamok egyenlőek, és egyik sem sérteti meg más országok területi integritását erő alkalmazásával. Továbbá arról is rendelkezik, hogy a tagok betartják az ENSZ döntéseit. ...75 éves idén az Egyesült Nemzetek Szervezete, az ENSZ, amely Tanárnő, nincs hang. Vagyis hát nálam biztosan nincs. Aha. Nem sincs. Aha, akkor újra megpróbálom, bocsánat. Az előzőnél se volt? Az előzőnél De volt. igen, Az volt. előzőnél volt, jó. Na most talán jó lesz. Most jó? 75 éves idén az Egyesült Nemzetek Szervezete, az ENSZ, Igen. Igen. a második Igen. világháború győztes nagyhatalmainak koncepciója alapján jött létre. A nemzetközi szervezet fő céljai fenntartani a világon a békét és a biztonságot, valamint fejleszteni a baráti kapcsolatokat, együttműködést elérni a nemzetközi problémák megoldásában, és harmonizálni a közös célok eléréséért tett erőfeszítéseket az országok között. Bár sokszor nem úgy tűnhet, de az ENSZ megalakulása óta az emberiség viszonylagos békében él, a konfliktusokban elhunytak számának jelentős visszaesése minden esetre ezt mutatja. A háborús uszítók is kevésbé tudják elkerülni a felelősségre vonást. A nemzetközi együttműködés tette lehetővé például olyan háborús bűnösök felelősségre vonási eljárásának megkezdését, illetve elítélését, mint az egykori jugoszláv államfő Slobodan Milosevic vagy a volt libériai elnök Charles Taylor. A világélelmezési programon keresztül az ENSZ számtalan életet ment meg az éhínség sújtotta területeken. A szervezet nevelésügyi, tudományos és kulturális szervezete, az UNESCO pedig az emberiség intellektuális és morális szolidaritását hivatott elősegíteni. Az ENSZ tevékenysége a sikerek mellett nem mentes a kudarcoktól sem. Ezek közé sorolható például a ruandai népirtás, vagy az etnikai tisztogatás Boszniában, amelyeket nem sikerült megakadályozni.
Még kevésbé válik a világszervezet dicsőségére, hogy 2005-ben a Kongói Demokratikus Köztársaságban ENSZ békefenntartó katonákat nemi erőszak és más bűncselekmények elkövetésében találtak bűnösnek. Bár akaratlanul, de szintén békefenntartó egységek játszottak szerepet a 2010-es Haiti kolera járvány kitörésében, amiért Ban Ki-moon korábbi ENSZ főtitkár később bocsánatot is kért. Az ENSZ 2003-ban befejeződött iraki olajprogramját korrupció árnyékolta be. A program igazgatója több mint $1 millió kenőpénzt kaphatott az amerikai szenátus vizsgálata szerint. A felsoroltak után az ENSZ célja a következő évekre nem is lehet más, mint hogy a hibák kiiktatásával az eredeti céloknak még inkább megfelelve, még hatékonyabban működjön. Nos, hogy tetszett a kisfilm? Mit tudnánk összefoglalóan mondani, hogy az ENSZ milyen főbb célokat fogalmazott meg? Hát Jó. a béke és a biztonság fenntartása, Így van, így van. ugye a UNESCO-nak betöltött szerepe. Oké. Köszönöm szépen, így van. Akkor arra szeretném önöket kérni, hogy adnék egy 5 percet, menjenek föl szintén valamilyen hírportálra, és próbáljanak ENSZ-szel kapcsolatos friss hírt keresni. Jó? Tehát most van 12:29, mondjuk 34-35-ig. És akkor várnám önöket.
Sikerült hírt találni? Tegye fel a kezét, aki itt van. Szuper. Azt tegye fel a kezét, aki talált ENSZ-szel kapcsolatos hírt, információt. Jó, akkor sorba Todor Timi. Igen, amit én találtam, és úgymond a legaktuálisabb, vagyis hát a legfrissebb, az ugye ez hogy az ENSZ-nek a szakértői fogolycserét sürgetnek azeri örmény konfliktus kapcsán. Ugye itt főképp ugye megsértették az emberi jogokat, szabadságjogokat, és hát igazságot szeretnének ugye szolgáltatni. Nagyon jó, szuper. Csapó Fanni. Itt vagyok. Hát szerintem ez is elég aktuális, mert ez mai hír, hogy Biden kormánya leveszi a jemeni lázadókat a terrorszervezetek listájáról, és hát az ENSZ és a nemzetközi segélyszervezetek szomorúan fogadták ezt a lépést, mert hogy ez akadályozza a humanitárius segítségnyújtást Jemenben, és csak kereskedők tudnak elegendő mennyiségű árut szállítani a régióba, és a segélyszervezetek pedig nem. Ezáltal az ENSZ azt gondolja, hogy ez csak elmélyíti a világ legsúlyosabb humanitárius válságát, tehát hogy ez nem fogja segíteni a helyzetet. Ottani helyzetet, igen, nagyon jó. Igen. Ez is tanárnő, hogy ennek olvastam egy előzményét, ugye, hogy az ENSZ meg, amikor Trumpék rátették ezt a terrorszervezetek listájára a huszikat, akkor meg azt felszólította őket, hogy ez okoz majd nagy éhínséget, meg konfliktust. Közben meg el is várták valahogy. Hát nem tudom, hogy működik. Csapó Fanni. Nem, csak itt a hallgatótársam mondandójához, hogy ez érdekes, igen, hogy akkor most hogy is lesz, vagy mi is az igazság ezzel kapcsolatban. Szerintem várjuk meg a fejleményeket, hogy alakul ez a dolog. Szerintem lehet, hogy lesznek ebben még további lépések. Dobos Vivien. Amit én találtam, az az, hogy ENSZ-ben szeretném majd a nők és a lányok helyzetét javítani. Hogy ott ugye eléggé elnyomásban ilyen, ez a keresztben keresztül egy ilyen kezdeményezés lesz, hogy ugye minél élhetőbb legyen számukra, és hogy ne az legyen, hogy igazából nőnek születni azok áldásán szégyen. Tehát a nők helyzete. Szuper. Köszönöm. Vasvirág. Én azt találtam, hogy egy szerdai esti sajtókonferencián az amerikai elnök bejelentette, hogy újra bevezeti az ENSZ szankciókat Irán ellen, és Donald Trump még azt nyilatkozta, hogy nem csak hogy az összes korábbi ENSZ szankciót bevezeti, de azokat is, amelyeket még 2015-ben írt alá a hathatalmi megállapodás értelmében, amiket akkoriban feloldottak. Igen, ezek is friss hírek. Igen, köszönöm. Dóri, Szekeres Dóri. Én az ENSZ környezetvédelmi programjával kapcsolatban találtam egy 2 napos hírt, miszerint az ENSZ szerint kevesebb húsfogyasztás csökkenti a világjárvány kockázatát, és inkább a növény alapú étkezésre kellene afelé kéne elmozdulni. Így van, ezt én is olvastam. Esetleg meg tudjuk fejteni, hogy mi lehet ennek a hátterében? Mi az oka, hogy inkább a növényi alapanyagokat javasolják fogyasztásra? Meg tudnád esetleg mondani? Hát így a cikk alapján, hogy a biológiai sokféleség hanyatlása ne gyorsuljon, ezért kellene elmozdulni a növényi alapú táplálkozás felé, a földterületek védettségének a biztosítása érdekében, hogy legyünk környezetbarátabbak,
az állatok természetes élőhelyének megóvása miatt. Mondjuk én egyébként arra is satszoltam volna, amit még nem említettél, hogy az állati eredetű húsok alkalmasabbak a fertőzések határokon át történő hordozására, tehát az áru mozgatással, ugye, és maga a hús is hordozhat olyan anyagokat, amik a fertőzésnek a szolgálatába állhatnak. De igen. Jó, köszönöm. Ez is igaz. Köszönöm. Köszönöm szépen. Akkor Virág, Vasvirág, te voltál már szerintem. Akkor Edina, Kolarik Edina. Igen, én arról olvastam, hogy az elszakértők azt vizsgálják, hogy Észak-Korea sokszorosan túlépte a megengedett olajimportot. Titkos tengeri szállítványokkal, ez bizonyos szankciókkal ütközik. Hát igen, Észak-Korea az egy időzített bomba ma a világon, tehát Trumpnak voltak kísérletei, de hát igazából nem tudott eredményt elérni, azon kívül, hogy fel tudta mutatni, hogy egy-két alkalommal tárgyalást folytatott az észak-koreai vezetővel, aki nagyon jó fejnek és jó barátjának titulált, de hát ugye ez már a múlté valójában. Nézzük még milyen hírünk van. Árgyalán Gyuri. Üdvözlöm, tanárnő! Én is a Dórához hasonló környezetvédelmi tevékenységéről szerettem volna beszélni, ugye az ENSZ kapcsán az UNEP közleményben. Tehát igazából ugye a Dóra is ön elmondott mindent. Tehát minden esetre, ugye én magam is említettem még az óra elején a tendenciákban a környezetvédelem és az ehhez kapcsolódó fejlesztések nagyon fontosak, mert hogy olyan környezeti katasztrófák vannak már most is, gondoljunk arra, hogy napjainkban is melegmelkoldok dőlnek meg folyamatosan, most ilyen 16, nem tudom, tehát egyszerűen nincs tél, ugye idén is, meg tavaly is egyszer-kétszer hullott egy kis hó, ami hát nálunk nem megszokott. Oké, én is közbe keresgéltem, amíg önök is. Én meg egy január 18-as cikket találtam, ami az a cím, hogy Venezuelától szokott olyan levelet kapni az ENSZ, mint amilyet Magyarországtól kapott. Ez a cikk végül is arról szól, hogy az elmúlt években többször is jelezte az ENSZ, hogy magyar kormány egy-egy tette ütközik az ENSZ alapelveibe, és már az elmúlt 2 évben 13 alkalommal az ENSZ az emberi jogok védelméért és alkalmazásáért felelős intézménye a magyar kormány felé fordult, hogy számolja föl a jogsértéseket. Ugye tudjuk, és hát mert hogy azt gondolja az ENSZ-nek az az álláspontja, ami rendszeresen szót emel, hogy a kormányzati politika sokszor ütközik Magyarország által is elfogadott alapokmány emberi jogi alapelveibe. Ugye hát ez azt is tükrözi, hogy az ENSZ az emberi jogok védelme tekintetében felszólal rendszeresen, és hát egy fontos központi szerepet tölt be a céljai között, mindamellett, hogy egyéb más kapcsolódó feladatokat is ellát. Hallottunk itt ugye humanitárius katasztrófákról, ahol ugye itt a segélyszállítmányok, WHO, tehát egészségügyi jel, stb. Oké, nagyon ügyesek voltak, köszönöm szépen. Nyissuk meg akkor a PPT-t, és
Az ENSZ megalakulásával kapcsolatban itt láthatnak egy időrendi sorrendet, erről a filmekben is hallhattunk, hogy ezt nem akarom megismételni. Az a lényeg, hogy 45-ben született meg az ENSZ alapokmány, és nézzük a céljait, szintén ezt is egy kicsit ismétlő jelleggel, mert hogy a filmek erről is szóltak, melyek a főbb céljai. Ezt az alapokmánynak az első fejezete tartalmazza, ugyanis a PPT-t úgy készítettem el, hogy így fejezetenként megyünk végig rajta. Tehát első célként, mit helyez a központba a békét és a biztonságot. A biztonság esetén a kollektív biztonságra helyezi a hangsúlyt és fellép ugye az agresszió ellen, kiáll a népek egyenjogúsága és önrendelkezési joga mellett, fontos szerepet tölt be az emberi jogok, szabadságjogok védelme érdekében tett lépései folytán, és a nemzetek közti igazságszolgáltatásban is szerepet játszik. Itt láthatnak a következő szlájdon egy képszerű piktogramokból álló, hogy is mondjam, fenntarthatósági célokat megjelenítő oldalt. Ez a 17 besorszámozott kis piktogram jeleníti meg, hogy az ENSZ a fenntartható fejlődés érdekében milyen célokat jelölt ki. Nem kimerítően, csak hogy néhányat említsek, ugye az éhezés és a szegénység az szerepel ma az első helyen, kiáll az egészség és a jólét növelése mellett, fontos szerepet tulajdonít a minőségi oktatásnak és a nemek közti egyenlőségnek, fontosnak tartja a tiszta ivóvizet, épp úgy, mint a megfizethető energiát, a gazdaság vonatkozásában priorizálja a tisztességes munkát és a gazdasági növekedésnek az elérését. Erről beszéltünk, ugye, hogy most világgazdasági szempontból épp nem egy növekedési fázisban vagyunk, de ennek keretében szorgalmazza ugye az innovációt. Most egyébként az innováció egy ilyen kulcs szó, ahol a gazdaságról, beruházásról vagy fejlődésről van szó. Ez a szó biztos, hogy megjelenik olyan más fogalmak mellett, mint a fenntarthatóság. Célként tűzi az egyenlőtlenségeknek a csökkentését, a fenntartható városoknak a megteremtését, felhívja a figyelmet a felelős fogyasztásra. Ugye tudjuk jól, hogy a jóléti társadalmakban a növekedés egyik alappillére a fogyasztás. A fogyasztás viszont folyamatosan próbálják növelni, hogy minél többet fogyasszunk, minél többet vásároljunk, és van egy ilyenfajta spirál, ami ugye a gazdaságnak jó, de a környezetünknek a túlfogyasztás az kifejezetten árt, és nem is beszélve az ehhez a fogyasztáshoz társuló eszkísérő tengernyi műanyagnak, és akkor el is értünk a 13-as célhoz, ami az éghajlatváltozás és az óceánok, tengerek és a szárazföld védelmére helyezi a hangsúlyt a célok között, ugyanis ez ügyben jelentős feladatai van az emberiségnek. Nem tudom, hogy önök láttak-e
olyan filmeket, most már nincs idő levetítenem, de készültek olyan filmek, amik így bemutatják, hogy a tengerekben műanyag szigetek vannak konkrétan, az állatoknak a testébe is műanyag darabok vannak, tehát nagyon elárasztotta a műanyag az egész világot, mindamellett, hogy ugye vannak olyan területek, ahol szinte pótolhatatlan lehetőségeket rejt maga a műanyag magába. Tehát nem tudom, hogy valami egyensúlyt kellene ebbe megteremteni, és most egy személyes élményemet fogom elmesélni. Van egy hely, ahova szoktunk nyáron menni, és minden évben a szemetet rendszeresen szelektív hulladékgyűjtő kukákba vittük le, és a nyáron azt tapasztaltuk, hogy ezek eltűntek. És kérdeztem a gondnokot, hogy hol vannak a szelektív hulladékgyűjtők, és azt mondja, hogy ezeket beszedték, de nem csak ott nálunk, hanem az egész városba, mert hogy az emberek össze-vissza öntögették a hulladékot, tehát nem válogatták ki, vagy nem abba öntötték, ahova kellett volna, és ezért úgy döntöttek, hogy inkább akkor beszedik ezeket a hulladékgyűjtőket, tehát hátra arc történt, ahelyett, hogy mondjuk mindenhova kiírnák, meg a kukákra is pirosan ráírnák, hogy figyelmeztessék, hogy nagyobb gonddal. Ez mondjuk egy alternatív lépés lehetett volna. De visszatérve a fenntartható fejlődési célokra, a béke, az igazságosság, a partnerség az nem maradhatott el ezek közül. Nem tudom, hogy önök mennyire értenek egyet ezekkel a célokkal. Vannak-e olyan célok, amik meg kellett volna jelenniük, mit gondolnak erről? Van-e olyan, amit bármelyikük feltett volna erre a listára? Gyuri, Ágyelángy, Gyuri, mit gondolsz? Semmit. Oké, akkor megyünk tovább. És az ENSZ alapokmány tartalmazza azokat az alapelveket, amelyek kereteket szabnak ennek a nemzetközi szerződésnek. A 7 alapelv, ha megnézzük, nagyon sok átfedést tartalmaz a nemzetközi jogi alapelvekkel. Fussunk is rajta végig. Gondolok itt a szuverén egyenlőségre, a jóhiszemű kötelezettség teljesítésekre, a konfliktusok békés rendezése, az erőszak fenyegetésnek a tilalmára, vagy a tagállami együttműködésekre, belügyekbe való beavatkozás tilalmára, és mindemellett a szervezet tevékenységeinek a támogatása is meg van jelölve. Nézzük a tagságot, ki lehet az ENSZ tagja. Bárki, tehát bármely állam, aki felvételt nyer az ENSZ tagállamai közé. Ezt már korábban említettem az előadásom során, hogy ha egy tagállamot felvesznek, az azt jelenti, hogy államként nemzetközileg is elismerik, tehát ezért lett az ENSZ tagság az önálló államiság elismerésének a jelképe is. A felvétel úgy történik, hogy a felvételt kérő ország benyújtja a kérelmét a biztonsági tanácshoz,
A biztonsági tanács a kérelméről először szavaz, és ha elfogadja, akkor továbbítja a közgyűlésnek, aki szintén szavazásra bocsátja, és amennyiben a közgyűlés is a felvételt megszavazza, akkortól nyer felvételt. Milyen érdekességekkel találkozhatunk? Érdekesség az, hogy a tagi státusz mellett van egy úgynevezett megfigyelői státusz is. Amikor nem teljes jogú tagként nyer valaki felvételt, itt néhány példát is láthatnak. Észak-Korea, Dél-Korea, NSK, NDK vagy Svájc például ebbe a megfigyelői státuszba volt, vagy bizonyos időszakban fennállt nála, de kiemelendő a Vatikán, amely jelenleg is megfigyelő státuszt élvez, és nem is akar teljes jogú taggá válni. Természetesen ennek megvannak az okai, talán a későbbiek során erről is majd szót tudok ejteni. Az ENSZ-nek milyen szervei vannak? A kisfilmben ebből is kaphattak ízelítőt. A biztonsági tanács és a közgyűlés ugye két fő központi szerv, aminek a munkáját a titkárság a napi ügyek vitelével segíti, valamint a két tanács, a gyámsági, a gazdasági és szociális tanács, ami az ENSZ alapokmány tartalmaz, és hát itt van az általam többször emlegetett nemzetközi bíróság, melynek a statutumában sok értékes nemzetközi jogi alapvetés szerepel. A közgyűlés úgy áll fel, hogy a felvételt nyert tagállamok küldöttekkel képviseltetik magukat. A közgyűlés úgy mondhatjuk egy általános hatáskörű szerv, és a szavazás során minden tagállam egy szavazattal rendelkezik. A határozatait viszont attól függő szavazati arányokkal hozza, hogy mi a téma, mert hogy fontosabb kérdésekben több mint kétharmados szavazati arány kell, hogy fennálljon az elfogadáshoz, kevésbé lényeges, illetve szervezeti kérdésekben pedig 50%-os, tehát többségi szavazás elegendő. Az ENSZ határozatai és döntései a tagok számára kötelező erővel nem bírnak, kivéve a szervezeti kérdésben alkotott határozatok, mert hogy egyéb esetekben minden döntés csak ajánlásnak minősül. A közgyűlés szervezetét, ha megnézzük, ott a fő és állandó bizottságok mellett ad hoc bizottságok is működnek. Az ülésszaka ülésezésében az őszi ülésszaka rendes ülésezés, de bármikor rendkívüli ülésszak megtartására is sor kerülhet. És akkor eljutottunk a biztonsági tanácshoz, de szerintem innen fogjuk folytatni, és a hátralévő 5 percben pedig, ha bármi kérdésük van a témával kapcsolatban, vagy a délelőtt során elhangzottakkal kapcsolatban, akkor még a hátralévő pár percben feltehetik nekem. Amíg esetleg gondolkoznak, azt szeretném
megkérdezni önöket, hogy milyen volt az előadás, tudták-e követni, érthető volt, esetleg valami további igényük van-e, amivel tudnám segíteni az önök tanulását. Örülnék, hogyha adnának visszajelzést ebbe a tárgyba. Szerintem teljesen érthető és követhető volt az előadás. Na, köszönöm a visszajelzést, Fanni. Köszönöm szépen. Mi köszönjük szépen. Már és az előbb nem tudtam visszaválaszolni önnek, illetve fennmaradtak. Nem baj, nem baj. Én azért így próbálkozok, hogy azért valamennyire azért tegyük élővé itt a rendelkezésre álló kereteken belül ezt azért nem könnyű témát. Az igyekszek egy kicsit lazítani, ahogy sikerül. Jó, ez esetben viszont akkor márciusban fogunk találkozni. Addig még, amit szeretnék, azt fel fogom rakni. Ígértem ugye a feladatlapot, tehát azokat feltöltöm, úgyhogy ki tudják tölteni már a több mint 1 hónap alatt ezeket tudnak gyakorolni. És akkor ennyi lett volna a mai napra. Én köszönöm szépen a figyelmüket, hogy velem voltak, nyomon követték, és bő egy hónap múlva várom önöket. Addig is minden jót kívánok, vigyázzanak magukra, és jó hétvégét! Köszönjük viszont! Köszönjük szépen! Viszontlátásra! Viszlát, sziasztok! Köszönjük viszont! Jó hétvégét, sziasztok! Jó hétvégét kívánok!